Fölfelé menet mászással voltam elfoglalva, így nem igazán néztem ezeket a kis fakúnyhókat. Ilyen, most megyünk lefele. Délután 3 óra múlt. 3:30-re kell jönni, ilyen kis keskeny lépcső vezet le, de nagyon hosszú. Körbe végig árusok. Ezek ilyen papallókon nyúlnak be a szakadék fölé, és ilyen kiemelkedések vannak, ahol jégkrémet árulnak, meg fényképezkednek ugyanúgy az emberek. Nagyon a szélirálok. Nem is látható az egész. Ott voltunk fönn az a három zászlós helyen, és erre vezet lefele az út. Egész odáig, addig a házig le kell mennünk, illetve azon túl, mert az volt az épülő ház a bal oldalon. Szóval szép kis út lefele, és nagyon-nagyon meredek. És tömeg jön felfele közben. Nem, hiába vannak itt hordárok. Útközben ilyen népviseletbe öltözött népekkel lehet fotózkodni, már aki akar. Nem tudom, ezt nem miért élvezik, de biztos van, aki megcsinálja, mert most is például beöltöztettek valakit, azt hiszem. És ez ilyen pár jönnél. És itt nincs is egyébként, egy ilyen pici korlát van, látható, és alatta már egy olyan 10 méteres mélység. Csak szóltam a több Ádámnak, hogy megyek lefele. Valamelyik idegenvezető fogja és fölmászik, mert ez a kis zászlócskás még nem jött fel. Itt van egy hordár. Se korlát, se semmi, mint látható. Mindenki csak úgy egyensúlyozik a szélén. Árulják fotókat, hogy ilyeneket lehet itt csinálni. Mindenhol marha jó a látvány egyébként. Valami gyerekcsoportba buklottam. Na, ez a halálom, ez az iPod-os fényképezés, ezt nagyon szeretik a kínaiak. A másik meg ez egy ilyen jobb rajz, a csajon ez a zöld, ez egy ilyen napvédő neon. Rettegnek attól, hogy leégnek, vagy napéri őket. Képesek a buszon behúzni az összes függönyt, nem látszik semmi a buszból, elmennek utazni, és semmit nem látnak. Ezek a bal, az övén látható az idegenvezetőnek egy ilyen kihangosító, azt is imádják használni. Úgyhogy 2 centiről ordítanak az arcába az embernek egy ilyen... Fényképezkednek és szőtteseket árulnak. Itt képesek voltak és lemásznak egy jó fotóért. Ilyen házikók.
Itt ezekben elvileg meg lehet szállni egy-két napra, mondjuk jó lehet itt napfelkelte, de igazán semmit nem lehet csinálni. És mondjuk egy cuccot, egy 20 kilós cuccot felcipelni, az nem az igazi azért. Jó, mondjuk erre vannak a hordárok, de akkor is. Na, itt értünk a legközelebb a rizshez. Pár méterre vagyunk tőle. Ki is használják, hogy lezvanjanak. Jó Istenem, mindent megtesznek. Produkálják magukat. Itt is egy másik kis úttal lehet oda menni. Na, kisgyerekkorban tanulják ezt a V betűt. Nénike, autentikus nénike, árui csócsája. Parasztarca közelről. 新的，新型的。新就是地铁上有个小姐姐，从哪看？好漂亮。 Na, és kb. Ilyen. Most érünk, ahol most érek, szerintem ott már kikapcsolom, mert nagyon be van építve házikókkal, meg ilyen éttermek vannak. Itt megyek majd le, és ez már nem túl szép. Itt minden felépül egy külön hotel, 15 szobával, tévével, hát aztán. Na, itt jön a mocsok rész. Eladó pultok, mindenféle rengetege. Itt már látható, itt már csak árus